A Totalcar erőmérő következő autója, ez az Alfa Romeo Giulia 1300 Super 1972-ből. A szépség ugyan szubjektív, de ez egy gyönyörű autó, kár lenne tagadni. A korában ez egy relatív egyszerű autónak számított, az olcsóbb, egyszerűbb autók táborát gyarapította, de akkoriban Olaszország az autóépítés csúcsa volt. Kezdjük is a motorral. Eléggé biztonságos. Már a kitámasztó sem a megszokott, egy gyönyörű darabbal, egy darab rugóval megtámaszthatjuk az egész motorteret. 72-t írunk, ez egy full alumínium motor, alumínium hengerfej, alumínium blokk, gyakorlatilag a szívócső is full alumínium, a vízcsövek nagy része is alumíniumból készült, tehát egy relatív, könnyű motort kapunk. Ez a verzió 2 liter karburátorral 89 lóerős volt, 1300-as motorként. Az autó viszonylag kicsi, de már feltűnhet az is, hogy ehhez képest is a motor viszonylag alacsonyan helyezkedik el. Ez természetesen már az autó hozhatóságában is megjelenik, egy nagyon jó kis mozgású autót kapunk. De nem csak kívülről esztétikailag gyönyörű ez a full alumínium motor a 4.2.1-es kipufogójával, hanem a hangja is csodálatos. Hallgassuk meg! Remélem átjött, gyönyörű hangja van. Ha egy picit még ránézünk az autóra, még egyszer szubjektív nyilván, hogy kinek mi tetszik, megtalálható benne a körülbelül a 60-as évekbeli tervezésnek minden sajátja, az esőcsatornától kezdve a vastagabb ablakkereteken át, az egész felépítése nagyjából azt mutatja, hogy hol tartott akkor az autóipar. Persze a design az egy másik dolog, ha belenézünk majd, vagy megnézzük a sebességváltót, rendkívül precíz kapcsolású. Ez egy családi autónak szánt termék, persze abból a sportosabb kivitel. A családi autóság mi volt, hát azért ez a hatalmas csomagtartó is mutatja, nagyon széles, jó pakolható, de mégis egy sportos autó maradt belőle. Szóval így néz ki nagyjából ez a gyönyörű autó, néhány apróbb változtatás van benne, hogy pontosan mi, azt a tulajdonos elmondja. Eredetileg egy 75-ös Alfát szerettem volna, de a budapesti alfáriumos srácok meggyőztek arról, hogy ez a kis 1003-as, ez egy kihagyhatatlan dolog a veteránozás világában. És mivel pont volt náluk egy szétszedve, ezért beleugrottam ebbe a projektbe. Igazából egy komolyabb fényezésen kívül nagyon az autóval sokat nem foglalkoztunk, motorja is viszonylag bontatlan. A típus abszolút hozza azt, amit te is említettél a bevezetőben, és amiért az Alfát szeretjük, hogy viszonylag megfizethető áron, viszonylagos megbízhatóság mellett a 60-as éveknek az olasz sportkocsik hangulatát adja. A hangsúly hangulaton van, tehát stopperrel mérve nem vagyunk nagyon gyorsak, de érzésre egyébként tényleg a maximumot nyújtja. Nagyon jól toningolható az autó. Te mit módosítottál rajta? Nekem a kerekek gyanúsak. Igen, gyári állapot volt a cél, nagyon könnyen visszaalakíthatóság volt a cél, úgyhogy az Alfa X-tól a felnik, az a korabeli GT-áknak a felnie, nek egy picit nagyobb változata, nincs benne a légszűrő, tehát szabadon szívja a levegőt, az Alfa X-nak az ültetőrugói, kanyarstabilizátor, és hátul a kipufogó dobban nincs dob, úgyhogy emiatt is van egy kicsit ilyen hülye gyerek hangja, és éppen emiatt vagyok nagyon kíváncsi, hogy mi lesz az eredmény, mert benne van az is, hogy valami szuper, és tényleg 90 lóerő felé megyünk, de benne van az is, hogy az a hangulat, az a érzés, amiről beszéltem, az tényleg csak hangulat és érzés, és egyébként a valóságban 70 lóerőt fog hozni az autó, úgyhogy emiatt tippelni se szeretnék.
Azért szeretnék kicsikarni belőled egy tippet. Hát legyen akkor 80 lóerő. 80 lóerő. Én a hangját hallottam, ugye te jársz fel, azért több tapasztalatod lehet. Talán a levegőszívás az rejthet előnyöket. Én azért egy picit lejjebb venném a 80 alá, tehát akkor én 79-et tippelnék. Azért eltelt már nem kevés idő és kilométer, nem beszéltél motorfelújításról igazából. Nem volt semmi. Tehát gyakorlatilag ez az eredeti állapota ennek az autónak. Nézzük meg, mit mutatnak a Bár ennek ellenére 7000-ig könnyen elpörög, úgyhogy... Ha gondolod, ki is próbálhatjuk. Próbáljuk ki. Mit látunk a görbéken? Kicsit azért hegyes-völgyes az egész görbe, azt lehet látni, hogy néhol lehet benne valamilyen karbulálási hiba, tehát nem tökéletesen egyes lambdával dolgozik végig a motor. A nyomaték maximum az sajnos egy picit magasabb értéken adódik, mint a gyári, és az értéke is alacsonyabb. A teljesítményünk viszont az 79,7, azt viszont nagyon közel a gyári teljesítmény maximumhoz tartozó fordulaton értük el, hiszen nyilván a vezérlés nem változott. Vannak benne apróbb egyenetlenségek, de én úgy gondolom, hogy ez nagyon nem érződhet a mindennapokban. Mit gondolsz róla? Hát köszönöm a mérést, ez egy picit bíztam a csodában, de alapvetően elégedett vagyok, és hát ahogy beszéltük az elején, ugye ennél az autónál nem a számok fontosak, hanem a hangulat, és ezt maximálisan hozta az autó itt a mérés során is. Azért tervezzünk egy motorfelújítást valamikor a közeljövőben, és akkor majd egy ismételt méréssel meglátjuk, hogy mennyivel kerülünk közelebb a 89 lóerőhöz. Ugye, ahogy említettem, ne felejtsük, hogy egy 50 éves technikáról van szó, és magában a motorban még nem nyúltunk bele a felújítás során sem. Ez mindenképpen nagyon szép, és köszönjük, hogy ezt a gyönyörű autót elhoztad nekünk. Én köszönöm. 1999. Japán. A Total Car erőmérő következő autója, ez a Honda S2000-es lesz, ami akkoriban egy nagyon komoly autónak számított, de azt gondolom, hogy több mint 20 évvel később manapság sem számít egy rossz autónak. Motorja képes akár 9000-et is fordulni, köszönhetően a változó szelepvezérlésnek. Ha te is kíváncsi vagy, hogy mit tud ez az autó az autókorben mérőpadján, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítés gombot.